Köszöntelek titeket a csatornámon, welcome to my YouTube, yeah, and hát akkor mondhatom nektek a British Airways Boeing 747-400-ot a sáttól. Münchenbe vettem ezt a makettet, és különben nagyon szép repülőtért találhatok. Hogyha Münchenbe akarnának menni, akkor majd mindenféleképpen, ha megkerüljük a repülővel. Oké, na hát akkor itt a British Airways modellt, most elkezdjük kiszerelni. Jó, először még itt vannak a technikai adatok a repülőgépről, Boeing 747-400, egy 600-as, technikai adatok, hossza az 70,60 méter, a szárnytávolság az 64,40 méter, századméter, a magassága az 19,40 méter szintén, nem szintén, 913 km/h, amivel tud menni, 12 tonnával az a maximum felszálló súly, és 350 nyilván ezek a légitársaságok, ahogy gondolják, szépen ki belőle még a kényelmesség kedvéért. Hát itt van a British Airways egyiken, és hát így, és akkor most bontsuk is ki. Ugye nagyon sokan azon nagyon rosszul bontják ki, ide alá, és csak így simán kihúzzuk. Oké. És akkor miután kihúztuk, hát ide alá szintén benyújt, de ugye elég nehezen lehetne csinálni. És ki is húztuk ezt az egészet. Kis makettünk. Ezután, hát én legalábbis úgy szoktam, hogy felhúzom ezt a részét a repülőgépnek, a doboznak a kis részét felhúzom majd, és már is lekerül róla ez a felső doboz. Fúj, nem is kell nekünk ez ide. Utána hát nagyon be van csomagolva, ugye ezt itt lehet látni is, hogy be van csomagolva, úgyhogy levesszük ezt a csomagolós részét, és így ki is vehetjük a modellt. Bocs, csak ez elég nehézkésen megy. Jó. Ezt most lerakjuk a földre, mert ez most nem kell. És hát itt is van a mi kis modellünk. Gyönyörű különben, legalábbis hát szerintem. Itt van tehát ez az egész dolog rajta, hogy is nézhetjük, hogy milyen, úgy mint egy kicsit közelebbről. Vannak rajta ilyen kis műtyürkék, amik így jobban látszanak kamerán keresztül, de hát nem, itt van a vége. Akkor egy jó kis rajzstromjel, jó kis rajzstromjel, minden rajzstrom ugyanaz. Na, és akkor most lesz érdekes, mert egy kicsit megpróbálom ilyen, tehát most különben nehéz, mert így egy kézzel elég nehéz dolgozni. Nem tudom, hogy mennyire látszik az, hogy hát sajnos nem látszik, jó. Alulról is. Jó különben, hogy itt ilyen tehát erős a kerék. Na hát akkor köszönöm szépen, hogy megnéztetek ezt a videómat, remélem, hogy tetszett. Hú, hát szerintem elég gyengúszkára sikerült itt az első videóm, de már van pár makettem, és hát olyan 40 darab makettem lehet már. Most mondok nektek párat: Emirates, Austrian Airways, Swiss, Jet 2, Germanwings régi festéssel,
Ryanair, Wizz Air, Air Berlin, 2 malévgép. Most rendeltem egy Wizz Air gépet, még sajnos nem érkezett meg. Ezek az új Sharklets-es végek, ne haragudjatok, hogy nem jól